Sziasztok! Én Ricsi vagyok, és ma egy Minecraft Skype PvP szervert szeretnék nektek bemutatni. Nemrég nyílt. Vannak rajta kitek. Nem tudom, most laggolok. Kit VIP, kit Zsoldos, Bigger, Lajos, kit kezdő paraszt Kaja, kit Lord, kit Szellem, kit Király, kit Ti és kit Poti. Itt vannak a forintok. Jó, akkor mutassam be. Ez lenne itt a spawn. Ilyen. Azokat az XP kamerák. Nem tudom miért vannak ott olyan asszetek, de... Na. Dick Flow-dal az admin. IP leírásban. Jó. Menjek kezdő cuccok utána, hol is van? Ja, itten vannak. Ezek itt a kezdő cuccok, és ilyen fakar, zsákmányolás 2, törhetetlenség 1-es bőrsisak, meg a szetek is törhetetlenség 1-esek. Nincs game rule, keep inventory, pedig kár. Valahol ilyen enchantos cuccokat rejtenek el, és táblán lehet kapni, a free táblán. Jaj. Hát igen, páran vagyunk fent. Jó, na, menjünk is le. De ez megnagyult. Nem tudom, mert az előbb, mikor játszottam, még nem volt ilyen. Mi? Kezdők. Jó van. Jó. Na jó van már. Mutatom a kiteket, vagyis nekem, én csak még kezdő vagyok benne, de kezdő, ilyen, ez vízlégzés, perkit kaja, ja, azt nem lehet, akkor perkit paraszt, az se lehet, jó. Igen, már mind használtam. Azért nem lehet. Itt lehet halat kapni, de most nekem nem nagyon kell. Hogy... De mire odaérek, lelassul, de mi az? Ja igen, és van olyan parancs, hogy per back. És azt akarom mondani, hogy miért nem volt vidi. Nem tudtam, hogy miről legyen vidi. Gondolkoztam ilyen tutoriálokról, de hát próbáltam csinálni, de nem valami jól sült el. Nagyon jó ez a szeró. Főleg azért, mert encsis cuccokat kapunk. Ilyen free táblákon, de azon kívül nem tudom miért. Nekem jó, mondjuk, én szeretem. Itt a diamelvért. Kenyér. Ki tudja, mikor lehet, jól is jöhet bármikor. Igazából itt még fel nem néztem meg, hogy mi van. Mert én is
Tegnap kezdtem a játékot, már este volt, és ja, és az ilyen Seaboss Survivor, nem tudom, jól ejtem-e vagy nem lesz többet, mert kitöröltem a mapot. Véletlenül másot akartam kitörölni, és akkor meg azt töröltem ki, és akkor már mi lett? Ez. Jaj. Jaj, igen, elfelejtettem, hogy itt át is lehet így járkálni, meg át is lehet ugrani. Ott van fenn az XP poti, lehet nekem kell egy pár. De nem tudom. De kell, hát. Mert miért ne? Vagy nem kell, jó. Nem kell, csak mutatom, hogy hogyan lehet oda feljutni. Ó, ember. Oh my god. Utás innen. Leesek. Perback. Ja igen, és van ilyen perback, ha még nem mondtam. És valamikor más napra kötöttük ki, én ott voltam, most idejöttem, vagy ide jutottam. De szerintem ez bug. Vagy nem tudom. Pedig nem ide kellett volna eljussak. Steak, jól jöhet. Jó. Az a hely jó, azt hiszem, mert azt hiszem ott van a diagatya, de nem biztos, de... És leesek. Ó! De ha minden igaz, ott kell legyen a diagatya. Hát most így kötöttem ki ide. De álljunk csak meg. Jaj, azt hittem leesett. Nem mindig jó a szerver, mert van, amikor feljönnek ilyen hackerek is, mert sima Minecraftban is jó. Szóval 1.7.5. De... Álljunk csak meg, hát ez a kezdő. No. Jó, nem számít, de ott láttam valamit. És ha itt a leugrokat nem tudom megfogni, jó. Vagy, de ez a kezdő. Jó, most átvertem magamat. Itt van valami. Ó, üllő. Ajajaj. Nem tudom. Nem tudom kifejezni magam. Nem olyan nagy élvezet most így játszani, mert nem harcol senkivel. Az milyen poti.
Azt hittem Poti. Na jó. Azon a szigeten található az az Enchantolt. Micsoda? Láncgatya, igen, ez az. Jó, meg ez az ilyen sima aranyalma. Az Enchantolt aranyalmat olyan nehéz megszerezni, és nem megszerezni, hanem eljumpolni oda. Egyszer megpróbáltam, de ez már nem kell, mert van ilyen sújtás 2-es, ami azt hiszem mind a hátralökés, de ja, kaktusz. Kaktusz, ami szúrtál meg engemet. Na, itt. Védelem 2-es. Ott a spawn. Itten van azt hiszem I és hozzá nyíl. Igen. Itt az van. Nem tudom, az a gyerek most... De nem vagyok olyan köcsög, hogy megöljem. Nem, mindjárt meg akarsz támadni. Jó, nem akar. Zsoltika, ha nézed a videót, akkor neked mondom, hogy csinálok veled videót, de Skype nincs. Jó. Jó, ki is írtam neki. Kellene tovább menjek, de hát nem tudom. Ja, és ha valaki tudja, hogy hogy kell így szintet lépni, szintlépéskor kapunk diát. De hogy kell tovább lépni, hát azt nem tudom, lehet, hogy öléssel, lehet öléssel. Megnézek valamit. Nekem még csak egy diacipi kellene. Hát, nem tudom most mit csináljak, de szerintem ennyi is lenne az a videó. Remélem, hogy tetszett. Sziasztok!